Szar. Rájuk baszok egy ilyen Zeus 10-ét. Kurva gyátokat! Hát ez... Jó szar. Egy 120. De vágod, nem Dob vagyunk egy Zeus, körbe. dob egyet. Bassza meg! Én nem tölt engem. Kapok, bassza meg. Ah, miért nem tölt? Nem egy szar. Próbál engem Zeus-szal, tessék. Gyere föl. Headshot. Pop. Meglőtt engem, mi a fasz? Egy tát előtt, az egy nulla damage. Jó, 22. Kapott. Egy knock. Szép. Nagyon lő engem. 6. Nagyon szép, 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 szép. Egy halt. Utolsó duó. Megyek rá. Ügyeld. 31-et. Dobos. Knock. Jó, jövök. Szép. Szép. Srácok, ha itt voltatok, Ja. lehoztam a gémet. Alul kapitány és Mátéval Máté kövi lehozta. game.